Oroszlán, mérleg és halak, most ti is megkapjátok az őszinte horoszkópot, és közben azon is elgondolkodhatok, hogy vajon a pult alatt van-e rajta nadrág? Nincs. Az oroszlán. Született vezető vagy. Hát legalábbis ezt gondolod magadról. A többiek meg azt gondolják, hogy egy született fasz vagy. A legtöbb oroszlán erőszakos és kötekedő. Hiú vagy, nem bírod elviselni a kritikát, az arroganciát pedig vérforraló. A legtöbb oroszlán tolvaj kurva pecér, aki jobban szereti a maszturbálást, mint az igazi szexet. A hozzád illő tetoválás pedig, hát a saját kibaszott arcképed ekkorába a hátadra, mert annyira imádod magadat. A mérleg. Na te egy igazi spirituális művész típus vagy, mert egyszerűen képtelen vagy megbirkózni a valósággal. Ha férfi vagy, szinte tuti, hogy meleg. Mivel törekszel az egyensúlyra, ezért ugyanannyi idegösszeomlásod van, mint amennyi pánikrohamod. Az esélyed a meggazdagodásra, vagy legalább egy normális állásra olyan 0 és 5 millió között van. A legtöbb mérleg életének valami csúnya nemi betegség vet véget. A hozzád illő tetoválás pedig, hát a Buddha, mert annak hiszed magad egészen addig, amíg mentálisan össze nem omlasz véglegesen. A halak. Na téged aztán élénk fantáziával áldott meg az úr, és ezért képzeled azt, hogy elraboltak az ufók, meg hogy figyelt téged az FBI. Rendkívül csekély befolyásod van a barátaidra és az ismerőseidre, az emberek pedig kikérik maguknak az állandó erőfitoktatásodat. Önbizalomhiányban is szenvedsz, és általában véve egy szarcsimbók vagy. A halak rémes dolgokat tesznek kisállatokkal. A hozzád illő tetoválás pedig, hát egy UFO, vagy pedig egy I want to believe felirat az állandó hallucinációid miatt. Ez jó geci volt, mi? Nem baj, lesz ez még gecibb is. Írd meg kommentben, hogy mi legyen a következő 3 csillagjegy, amit szétkapok, meg hogy... igazából ennyit. Na cső.